Akkor vizsgáljunk. Ajjaj. Ajjaj. What the... Mi? Oh, it's just the door. Nem, ez nem csak az ajtó volt. Ez egy kicsit sem furcsa, előbb még... Mi? Hát én ezt nem értem, most akkor mégis... Még falon sem... Jó. The noises in the alley turned out to be nothing more sinister than a back door to a warm room for the night. There has to be a reason Mrs. Garrett doesn't want anyone to know I'm staying here. But that... is a mystery for tomorrow. Én azt mondó vagyok, vagy na, a mondó vagyok, hogy vetjük fel a rágókat. Mit keres itt egy ilyen idei? Nézzünk ki az ablakon. For a second, I thought I saw someone on the street below. Probably just my imagination. Gondolom Bjornra gondoltál, barátom. It's clear now that the mysteries of Scoggins go deeper than the incident at the eraser factory. And I'm convinced I made the right choice to come back. Assuming, of course, I make it through the night. Ebbe belegondolni is rossz volt. Nem. Jól hangzik. Istenem, de rossz. Hát ott volt a szkafanderes megint. Azt hittem, hogy az az exist. Fedve a titkos üzenetet úgy, hogy eltűnésük sorrendjében helyezd a Scoggins nevét. Az először eltűnt nevével kezd. Isaac Demner. Haldor Max Nussman. It's no good. Someone knows I'm in town because I've just received a note. Isaac Davner does not exist. I won't have any idea what that means until I've gotten enough information to solve the puzzle on the other side. My first priority tomorrow is to take this note into town and find out what these names have in common. Ez itt nem a izés csávó. Na mindegy, nem tudom, észrevettétek-e, de akkor úgy tűnik, hogy nem csak Isaac Demner tűnt el, hanem itt most lehet látni, hogy a papíron több név is szerepelt, ráadásul most itt is van egy missing, szóval nem tudom, hogy hívják ezt a csávót, de ez az étteremben volt, és szerintem a barátját keresi. Excuse me. Daryl, tényleg. Hang on, Hey, you're that FBI guy. Yeah. Special Agent Tethers, Puzzle Research Division. Yeah, well, I've got a missing person case for you guys to solve. Oh. The factory foreman? That's old news. I'm talking about my brother Daryl. Daryl, tényleg. Kérdezünk meg Darylról, ugye? Could you tell me more about your brother's disappearance? We were out past Sesame Woods a couple of days ago. Daryl split off on his own because he said we were in Barrel Oak country. Barrel Oak? Oh, they're real. Don't doubt it. And he was scared of them. Scared? Nah, he went hunting for him. Haven't seen him since. Jó. Még egyszer, mert... Is there anything else you can tell me about Daryl? He's allergic to walnuts. What do you want to know? Not much more, Mr. FBI. He went missing out past Sesame Woods, and somebody needs to go look for him. Have you seen or heard from Isaac Davner since I left? Who? The foreman of the eraser factory.
He went missing after the factory shut down. Oh yeah, him. Yeah, figures. People here go missing all the time. Ez jó. Do you know anything about the hidden people? Great. My brother goes missing, and the FBI comes to ask me about forest gnomes. You don't believe in them? You should have come here earlier, when I was 4 years old, and listened to bedtime stories. Kicsit mérges. Where have you been putting up those flyers? I've been getting permission first. It's legal. Need any help? Sure. Federal tax dollars should work. Derül. Szórólapokat osztok a környéken, de a szórólap banditot szabad lábon van és ellopja őket. Ilyen hülyeséget, szórólap bandita. Itt nálunk a cigányok ilyenek. Talált ki, hogy hol legyenek elhelyezve a szórólapok, hogy ja, 50 szórólap biztosan eléri az út végét. Mindenki egy papírt vesz fel. Az elhallgatásoknak feleződik a mennyiség. A bandita ellopja a szórólapot attól, aki elhalad mellette. A bandita a 3 közül az egyiknél van, de senki sem tudja melyiknél. Jézusom, hát ez bonyolult. Ja, jó, itt van. Úristen, hát ez bonyolult benne. Jézusom. Jó. 50 elérje. Biztosra. Ez elég jónak tűnik. Nem tudom. Ja Istenem. Szerintem ez jó lesz. Szerintem egész jó lett. Na várjunk, kell-e számológép? 50-nek kell elérnie biztosan. Most elér 11, meg 16 az mennyi? Az 27. Meg tegyük fel, hogy a 14-es az nem. Plusz 9, plusz 12, 48. Akkor itt valami baki van. Na, hogy újat. 23, meg 4, igen, az 27 úgy szintén. Tegyük fel, hogy a 16-os az nem megy, és akkor plusz 12, plusz 7, az úgy szintén nem érni el. Ajaj. Nem, ez tökéletesebb. Valami nem. Valami nem tetszik. Itt nekem. Tehát ennek így kell lennie, nem? Nagyon érdekes. Jajjaj. Így kéne lennie, mert itt a 16 és a 11 az biztos, hogy odaér. És tegyük fel, hogy... 2 nem ér pont oda. Az anyja fülit. Így lesz jó. Na. 11, meg 16. Meg 12, meg 11. És pont 50. Tökéletes lesz. Remélhetőleg. Hisz, hogyha 12-es a legnagyobb, ami elveszhet. Szóval beadom a kérvényt. Most pont ott volt. Na, jó leszel? Nem! Ez nem lehet igaz. Próbálj meg ugyanannyi szórólapot helyezni a bandita útvonalain. De miért? Erről nem volt szó. Újra? Hát erről nem volt szó. Erről nem volt szó, hogy ugyanannyinak kell lennie. Ez kész hülyeség így. Ez így nem. Ez így nem működik, gyerekek. Most akkor... Ki leszek, hogyha most ez lesz a jó, mert meghalok. Jó, most tuti ez lesz a jó, mert most itt tényleg ugye... Hoppá, hát... Ez hogy... Na, de hogyha most nem lesz jó, én meghalok. Mert most már nem tudok más mondani. Na, tessék jónak lenni. Már le vagy pecsételve. De hát eddig is jó volt, hát... Sőt, még több papír is jutott volna el. Nem pont ugyanannyi, de... Jó, mindegy, kiváló vagyok, na. A lényeg, hogy a banditokról azonos számú szórólap legyen, de miért? Így nem számít, hogy melyiket támadja meg. Miért így számított volna? Tehát most... Így még ezelőbb még jobb lett volna, mert ott volt egy 11-es, és akkor még kevesebbet, tehát na mindegy. Jó,
legyen oké. There you go. That should get everybody in town on the lookout for Daryl. I doubt it in this town. Kétlem ebben. Disappear all the time in Scoggins. Nobody even notices anymore. There have been other missing people? Plenty others. Even that researcher over at the campground had his buddy go missing just last week. Kutató? Van már más kutató? Do you know where I could... He's got a trailer at the Wallows campground. Name's Alfred, something or other. Alfred? Have fun, Mr. FBI. Try looking for my brother while you're at it. Persze, hogy megkeressük őt is. It sounds like Isaac Davner is just one of many missing people around Scoggins. The cases might all be related. I'm heading to the Wallows to ask a researcher there about his missing friend. És derült, fogadjunk. And look for Daryl's brother, of course. Derült testvérét, Daryl. Hoppá! Na, nézzünk ezt. Hi, Mrs. Garrett. Hello, Agent Tethers. I hope you had a good night. Kíváncsi vagyok, hogy... Actually, thanks to a mysterious benefactor. Jó. Oh, it's not that mysterious. I'm sure she just... I mean, whoever it was just hated the thought of you being out there in the dark and cold. Jó. Most már egy hot dish már szeretnék enni. I'm kind of curious about that hot dish I've been hearing about. Oh, sorry, Agent Tethers. We really are out of the hot dish for real, I'm afraid. It's been a bad winter for moose meat, and the man who usually delivers the cilantro has gone mysteriously missing. Ő is eltűnt. Hoppá! Összeesküvés? Mrs. Garrett, was anyone pressuring you to keep me from checking in? What? Oh, no. That business about the vacancies was just, a clerical error. Oh, silly me. Well, Ja, Istenem. okay. It's just that some people don't trust outsiders because they see this town as a family. A brotherhood of Scoggins, if you will. But that's no reason to be inhospitable. Nem igazán értem, mit akar ezzel mondani. Na mindegy, vendég. Is there anyone else staying in the hotel? To be honest, no. Why do you ask? Somebody left a strange note under my door last night. Couldn't see who it was. Oh my. I was at the desk all night, and I didn't see or hear anyone come in or out. Érdekes. Na, hidden Has people. anyone in town actually seen the hidden people? Agent Tethers, that's just crazy talk. The only gnomes in Scoggins are the little wooden ones. Speaking of that, what happened to your collection from the window? Oh, those? I sold them to that nice man Steve at the diner. Made a tidy profit, too. Eladta őket. Ja, akkor Bo Murphy, ez Have nem you tudom seen ki. Bo Murphy? The last time I saw him, he was in the alley talking to someone. I was hoping to ask him some questions about it. Bo Murphy? Well, I haven't seen him in... Oh my, how long has it been since I've seen him? Ő is Must eltűnt, have jó. been around the Értem. time you were here last. That's been quite some time. Igen, ez Mumbled elég something régen volt. about going into the woods to finish a conversation. Haven't seen him since. Jó, akkor viszlát. So long, Mrs. Garrett. You stay safe out there. Tudom, hogy még lehetett volna kérdezni tőle, de most igazából annyira nem izgat. Bemegyek a szobámba, megnézek valamit. This is everything I've been able to uncover about Isaac Igen, itt Davner. a Isaac Davner. I'm positive he's at the center of all this, but how? Akkor... I've been looking through these files for weeks, but I still can't see how everything is connected. Hát van itt egy rágó. Nézzünk ki az ablakon. Never thought I'd be looking at Scoggins again, but I can't leave until I've gotten to the bottom of Isaac Davner's... Jó, oké. Azt hittem, hogy valami érdekeset is. Hopp, egy rejtvény, de ezt most még nem fejtem meg, hiszen annyira nem érdekes. Úgyhogy menjünk ki, és akkor nézzük meg a dolgokat. Jó. Oké. Hát fölülök akkor a szárra, és akkor elmegyek
Elmegyek a kempinghez, amiről a csávó beszélt, hogy a izét ott találom, a másik nyomozót. Akinek eltűnt a bajtársa, vagy valami ilyesmi. Megigazítom a sapkámat, tehát ez Tettersre val. Közben cukrot eszek, mielőtt valaki megkérdezi, mi ez a hülye hang. Ez mi? That fire pit hasn't been used since the last thaw, assuming this place ever thaws. Jó. Akkor beszéljünk is vele. Elég furán néz ki. Excuse me, sir. I'm looking for a researcher. You found one. I'm Talált Special egy. Agent Tethers with the FBI Puzzle Research Division, Dr. Versteckt. But that's my father's name. Call me Alfred. I'm doing anthropological research here in Scoggins. I'm a student of mankind. Na, eltűnt barátról beszéljünk. Someone in town said your friend had gone missing? Friend? Oh, yes, they must be talking about my graduate student, Will Medlock. Very bright young man. Disappeared, oh, when was that? 2 months ago? That was before the incident at the eraser factory. But no one mentioned it before. Can't say I'm surprised. Local law enforcement was no help. Yes, I've met the local law enforcement. People here are more interested in puzzles than missing people. Na. Kérdezzünk Isaac Davnerről, arra vagyok. Do you know anything about the missing factory foreman, Isaac Davner? Ah, yes. Fascinating story, that. A real suburban myth in the making. To the people of Scoggins, he's the archetype of the martyr, a ritual sacrifice made as an attempt to assert control over capricious nature. Wait a second. Davner's not a myth. He's a real person. I've met him. Ez érdekes. Myths are real, Agent Tethers. We're all characters playing roles. The hero in a quest for truth. The wise, mysterious sage who serves as his guide. Mi? Wise. Right. Jó. Akkor beszéljünk a Hidden You People-ről. must know something about the local stories about gnomes. The hidden people? Of course. They're the ones who brought me here in the first place. I'm studying the myth and worship of the hidden people. Isten tisztelet. Then you've dealt with that cult, the Brotherhood of Scoggins. Oh my, yes. Frightfully mad, all of them. Be careful, Agent Tethers. Their devotion to the hidden people makes them extremely driven and extremely dangerous. Érdekes. Kutató? Gondolom, hogy... Igen, pont ezt akartam. Same thing an anthropologist does anywhere else. I'm studying people. The people of Scoggins? Is there enough to study? Oh my, yes. The shared reality made by the people and their folklore. I've been here for years, and I've just barely scratched the surface. Évek óta. Don't you get the sense that this is a town on the cusp of something big? Their folklore, their fascination with puzzles. It's as if the energy of thought is being transformed into solving one of the great problems of our age. Ez nagyon érdekes, de inkább beszéljünk tovább az eltűnt barátom. Tell me about this missing grad student, Will? Now that I think about it, I wonder if spending time in Scoggins was starting to have an effect on him. How do you mean? He became unfocused. Talked about nightmares and whispers. I didn't think much of it at the time. Akkor őt is elkapták ezek a lények. My discussions about the transformative power of myth and legend. I thought he was just bored, but I never saw him again. Az igen. Beszélj még egyszer a kutató részről. How long have you been here in Scoggins? Well, let's see, about 15 years? I'm on my 8th government grant. 15 évet, akkor már rég itt voltam, amikor mi is itt voltam. Na jó, hát akkor viszlát. Thanks for your time, Alfred. If you hear any more about Isaac Davner or your missing friend, please let me know. I've just spoken with a mild-mannered but extremely driven agent from the FBI. He was looking for information about the hidden people and the rash of disappearances in the area, including young Wills. Of course, if he's investigating a missing persons case, he'd best talk to Sheriff Bogg. The sheriff may not be helpful, but he is the one man in town with information about all the missing residents. Jaj, Sheriff Bogg. What he said. Ahogy mondta. Igen, hát a lényeg az, hogy Sheriff Bogg ez egy köcsög, úgy szó szerint, szóval szerintem menjünk a sheriffhez, de nem nagyon fogunk neki örülni, legalábbis nekünk biztos nem fog örülni.
Az, hogy mi örülünk-e neki, az részletkérdés. Az lenne vicces, hogyha nem lenne itt. I'm finally desperate enough to visit Sheriff Fogg's office, but he's already working against me. A note on the door says, out to grab a bite. If I want any answers, I'll have to head to the Moose Ear Diner. Így van. Szóval menjünk. Szerintem nincs értelme megnézni az ajtót, de azért megnézem. A note on the door says, out to grab a bite. Ezt előbb is följegyeztem. Szóval nem kell még egyszer feljegyezni. Rágó pedig nincs, szóval menjünk akkor a jávorszaladozóba. Ez már egy kicsit békésebb hely. Még ha nem is úgy tűnik. Ezt ugye megjavították, még régen. Megint ez a hülye! Szerelő! Én asszonyok. Aha! És egy pár darab.